Sziasztok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit, most vasárnap 12 óra 15 perc van, jelenleg Nagykanizsáról tartunk haza, de Nagykanizsa előtt beléptünk Keszthelyre, Dumpi barátomhoz, és én voltam a télapó, megleptem Brandonkat, illetve Szintikét ajándékokkal. A tegnap éjszaka egy kicsit úgy sikerült, hogy hát Gáspár Győző 41 éves életévét betöltötte, és már nem úgy mozog a színpadon, és nem úgy viselkedik a színpadon, ahogy 20 éves korában. Egy picit megviselt ez a 90 perc a színpadon, megöregettem, de ugyanaz sikeres, ugyan jó képű, és még mindig vagány vagyok. A mai nap folyamán a Chili Fitnessbe fogok eltölteni, körülbelül 2 óra hosszat mellezni fogok, melnapot fogok csinálni, hogy április 22-én a fitness balanszon, illetve a fit parádén pillanat, Nelly hív engem Keszthelyről, fölveszem. Igen, Nellike drága, átjöttek a képek, köszönöm szépen Nellike, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy ott lehettem nálatok, és én lehettem a télapótok, Nellike drága. Igen, Nellike. Azt is rakjuk, az asztalos képet is, Nellikém. Abszolút, már is küldjük, Nellike, életem. Köszönöm, Nellike, szia! Ő volt Dumpinak a feleség, akit mi nagyon-nagyon-nagyon szeretünk. Mondom, jelenleg a Chili Fitnessben fogom eltölteni a délutánomat. Jelenleg egy nagy melnapot fogok csinálni. Szétroncsolom, illetve szétbombázom a mellemet, mivel hogy most már ma vasárnap van, már csak 20 hetem van hátra a versenyfelkészülésig. Tegnap egy elég szomorú dolog történt velem, ami megmondom őszintén számomra is egy picit fura volt így a 18 éves pályafutásom során. Én tegnap bementem az egyik barátommal a Cutlerba, hogy bevásárolunk, és hát ott volt a méltóságos Magyarország legnagyobb testépítője, aki szó szerint az én barátom volt valamikor, és szó szerint beleröhögött a képembe, mint egy hülye gyerek, és én úgy vagyok azzal, hogy engem én olyan nevelést kaptam apukámtól, meg anyukámtól, hogyha valakinek adsz az életbe valamit, akkor azt próbálja megbecsülni. Ő nálam lakott sokáig, én odaadtam neki az életemet, és segítettem az ő karrierjét, és tegnap itt egy hülye gyerek kiröhögött. Na most én azt tudom neki mondani, hogy ő kiröhögött engem, én pedig nem vagyok tolvaj. Nem lopok el WC papírt, meg nem lopok el ilyen dolgokat. Ez azért szomorú volt számomra, hogy emberek ilyenre képesek. De mindegy, lapoztunk egy nagyot, de hát én tegnap megismerhettem egy őrültet, egy igazi őrültet. Hát hogy fogalmazzak? Csordás Attila, a Csókafé igazgatója. 2 szerencséje van a gyereknek. Az egyik az, hogy apa vett meg nekem, belhelós a csávó, van egy jó apukája, a másik pedig az, hogy nagyon nagy forma, valami baromi nagy forma, és amit csinál, jól csinálja, csak néha oda kéne neki figyelni a dolgokra, hogy hát igen, oda kéne neki figyelni olyan dolgokra, ami pici dolog, de más embernek igen nagy dolognak számít. Utána lejöttünk a színpadról, és haza akartunk jönni Salgótarjánba, de megmondom őszintén, ennyi hatmi után és ennyi kilométer után nem volt kedvünk. Úgyhogy elmentünk egy szállodába és ledöltünk. Összesen 120 percet mondhatom aludtunk, vagy pihentünk, inkább azt mondom, hogy pihentünk, és jelenleg tartunk a következő állomásra. Úgyhogy megmondom őszintén, még mindig fantasztikusan érzem magam a bőrömbe, és el tudom mondani azt, hogy én még mindig az a közszereplő, illetve az a celeb vagyok, akit még mindig keresnek ennyi év után is, hogy 41 évesen én majom vagyok, még mindig szeretnek az emberek. Miért is szeretnek az emberek? Mert én az emberekkel úgy tudok viselkedni, ahogy más nem. Tudom, hogy a Facebookon utalnak is, meg szeretnek is, de egyet tudni kell rólam, hogy nekem is szívem van, én is a levest vízzel főzöm, illetve a feleségem, és én is ugyanolyan nagyon alszom, mint más. Az, hogy az Isten adott nekem egy szerencsét az életben, és tudtam vele élni normálisan, az egy dolog. És ebből a szerencséből kovácsolódott nekem a siker, a pénz, a csillogás. Ami sok embernek igen nem tetszik, hogy a Gáspár Győző van, megint mi van. Hát a Gáspár Győző, hogyha bejön a média körképébe, akkor mi jut eszébe az embereknek? A luxus, személygépkocsi, szép ház, üdülés, Porsche, Ferrari, BMW. Igen, és
lenne akkor például, hogyha Gaspar Győző kábítószerezne, és Gaspar Győző kocsmazna, és Gaspar Győző, mint egyes celebek bemennek a kocsmába, és összehugyozva, összepisilva kijönnek a nadrágjuk tiszta pisifolt, és kijönnek a kocsmából, és elkezdik ők a vagany. És közben ki kéne tenni nekik 1000 forintot, és akkor meglepődnének, hogy még 1000 forintjuk sincs. Én nekem van 2 gyönyörű gyermekem, én azért haknizok és azért járom az utat, most is itt Nagykanizsai autópályánál, hogy a lányomnak a tanulmánya, illetve a tanítása még rugalmasabban és még jobban haladjon az életbe. Én nem szeretném azt, hogy azt mondják, hogy jaj, a buta cigány gyereknek is. Bocsánat, halljunk meg egy szóra. Ki a buta? Ki a buta? Mindig azt szoktam mondani, hogy az a buta, aki elhiszi, az a buta, aki foglalkozik velem, és az a buta, aki odaírja a Facebookra, hogy dögölj meg, rohagy meg. Ezek lelki szegény beteg emberek. Ezeket az embereket nyugodtan el tudom az én orvosomhoz vinni, hogy felírjanak nekik frontint, antidepresszálsat, kis szanaxot, mert ezek az emberek lelki betegek. Kérem szépen, Jézus Krisztus az embert megteremtette 2 darab lábbal, 2 darab kézzel és egy aggyal. Gaspar Győző élt ezzel a lehetőséggel, hogy van 2 lába, van egy jó agya, és meg tudta csinálni önmagad. Azok az emberek, akik azt hívják nekem, hogy te rohadék, miből mennyi ma, honnan van, meg adótartozás, könyörgöm, visszatérve az adótartozáshoz, ez már egy 5 éves per, ami szerintem ma lecsenged, a bíróság kimondta az ítéletet, ennyi. És mindig velem foglalkoznak. Imádom, ha velem foglalkoznak. Imádom, hogyha maga a hozzászóló a tenyerén húzol, hogy te rohadt mocsok. Imádom, mert ezek az emberek lelki szegények. Mit mond Jézus? Boldogok azok, akik lelki szegények. Miért is? Mert boldogok, mert bolondok, mert gyagyasak, gyagyasak, mert nem tudnak mit csinálni, mert jobb otthon kitakarítanának, levasalnának. Jobb, ha készülnének a karácsonyra, leszednék a függönyt, vagy otthon a családnak főznének. Nem is akarok senkit fikázni, mert ma bronzvasárnap van, mindenkinek kívánok jó vásárlást, és most már 3 hét múlva karácsony, és mindenki nyugodjon meg lelki állapotába. Koncentráljunk a karácsonyra, és ne azzal, hogy Gaspar Győző milyen autóval jár, még rakja a Facebookra, és mit csinál. Addig is mennyből az angyal eljött az irigyekhez. Legyetek irigyek, mert ha valaki csinál valamit, akkor is nem tetszik az országnak. Hogyha valaki letesz valamit az asztalra, erre én egyet tudok mondani, viszontlátásra, folytatjuk holnap után, viszontlátásra, szervusztok!